Álltam a garázs ajtajánál, ahogy a szilusztjaik megjelentek a régi mennyezeti lámpa keskeny fénycsóvájában. Grant, a férjem, olyan közel állt Siennahoz, a fiam jegyeséhez, hogy egy lélegzetvételnyire volt a közöttük lévő távolság. Megfagytak a homályos fényben, a légzésük egy ritmusba esett, ami nem illett két ugyanabba a családba tartozó emberhez. Egy szót sem szóltam. Csak ott álltam, a kezemen a kapcsolón, a hideg fém felfelé mászott a csuklómig. Grant volt az első, aki megzökkent. Hátralépett egy lépést, ém annyira, hogy helyet csináljon, de sehol sem volt elég ahhoz, hogy eltüntesse, amit éppen láttam. És Sienna, az a fiatal nő, akiről egykor azt gondoltam, hogy új meleget hoz a családunkba, a fiamhoz, egy tincset a füle mögé tűrt. Egy apró mozdulat, túl lassú, mintha próbálná visszahúzni egy kifejezést, amit már elengedett. Brooke, megijesztettél minket, mondta Grant nevetve. Ez merevnek hangzott, és ez volt a probléma. Grant sosem nevetett így velem. Rájuk néztem. Mit csináltok ti ketten itt a sötét garázsban? Sienna válaszolt először. Megforgatta a kocsikulcsot a kezében. Azt hittem, a kocsi furcsa zajt csinál, ezért megkértem apát, hogy nézze meg. Nem akartam, hogy Noah aggódjon. Ahogy kimondta Noah nevét, a fiamét, azt a férfit, akit éppen el akart venni, valami megfeszítette a mellkasomat. Volt valami a hangjában, ami furcsa volt, mint egy vékony köd, ami eltakarja az igazságot. Grant azonnal bólintott, túl gyorsan, mintha a válasza már meg lett volna próbálva. Igen, ennyi az egész. Semmi. Semmi, persze. Nem válaszoltam. Csak félreálltam, hogy kimenjenek a garázsból. Egy új parfüm terjengett Grant ingéből. Élesebb, erősebb, és semmi hasonlóság nem volt a régi illatával, amit évek óta hordott. Ismertem a szokásait, a legapróbbakat is, azokat, amikre csak akkor figyelsz fel, ha elég sokáig együtt élsz. Egy apró változás is elég volt ahhoz, hogy megálljak egy fél másodpercre. Sienna Grant mögött haladt. Nem nézett rám. A padlót bámulta, mintha rejtőzni próbálna. Egyfajta zavar, amit nem tudtam pontosan megnevezni. Attól a pillanattól kezdve minden a házban apránként megváltozott. Nem volt elég ahhoz, hogy bárki más észrevegye, de elég ahhoz, hogy érezzem, a saját ritmusom kiüti magát a helyéről. Grant teljesen más parfümöt használt. Az új illat túl erős volt ahhoz az egyszerű férfihoz képest, akit ismertem. Amikor megkérdeztem, csak annyit mondott, csak próbálok valami újat. De Grant nem volt az a férfi, aki új dolgokat próbál ki. És Sienna. Ő hirtelen ott maradt vacsora után, hogy segítsen Grantnak elpakolni. Ez régen az volt, amit ő és én együtt csináltunk, szinte automatikusan, annyi év után, amit egymás mellett éltünk. De most, miközben a mosogatónál álltam és mosogattam, a kettőjük halkan nevetett mögöttem a konyhaasztalnál. A hangja olyan vékony volt, hogy nem tudtam, közelség vagy véletlen. Minden alkalommal, amikor megfordultam, Sienna szeme máshová ugrált. Próbáltam azt mondani magamnak, hogy túl érzékeny vagyok, de néha a szígyerésem már nem hallgatott rám. Egy este, amikor a táskámat tettem be a kocsiba, egy pár női keszírt láttam a tárgyalóülésen, világos szürke, fiatalabb stílusban, mint amit viselnék. Lehet, hogy Siennaé volt, de miért voltak itt? Grant egyedül vezetett azon a napon. Pár nappal később Grant kabátjának zsebében egy nyaklánc nyugtáját találtam egy elég drága bolttól. A dátum nem egyezett meg semmilyen alkalommal, ami az enyém lett volna. Ezt a papírdarabot néhány másodperccel tovább tartottam a kezembe, mint szokásos, mintha próbálnám megérteni, miért létezik. Az utolsó dolog, ami megnehezítette a lélegzést. Grant munkarendje késői találkozókat kezdett mutatni, amelyek 2, néha 3 órát is elnyújtottak. Megkérdeztem, de csak elintézte.
csak egy ügyféllel találkozik. De Grant sosem volt homályos az idejével. Mindig az volt, aki egy dolgot mond, és pontosan azt is jelenti. Az ilyen kicsi részletek, amiket figyelmen kívül hagynál, ha nem lenne mit kételkedni, a fejemben sorakoztak. Nem akartam összekapcsolni őket, de azok maguktól összekapcsolódtak, csendesen és kíméletlenül. Egy másik este, miközben a szárítóból húztam ki a ruhákat, Noah belépett. Valami más volt benne ma. A szeme egy pillanatra elkerülte az enyémet, mielőtt fáradt mosolyt adott volna. Anya, minden rendben. Bólintottam. Veled mi a helyzet? Noah elkezdett mondani valamit, majd megállt. Nem ez volt az első alkalom, hogy láttam azt a pillantást. Az a pillantás, amelyet valaki tart vissza, hogy ne bántson meg téged. Ha nyomás alá helyeztem volna, talán elmondta volna, de nem akartam kényszeríteni, hogy válasszon az anyja és a jegyese között. A vállára tettem a kezem, ugyanúgy, ahogy kiskorában. Ő gyengéden megszorította az enyémet, a szeme tele volt egy aggodalommal, amit nem értettem, és túlféltem, hogy megkérdezzem. Egy nap a folyosón álltam, és a konyhába néztem. Grant és Sienna közelebb álltak, mint bárkinek szüksége lett volna egyetlen tál elmosásához. Csak egyhez. Ő közelhajolt, hogy mondjon valamit, és Sienna egy apró mosolyt adott. Egy mosolyt, ami nem a fiamnak szólt. Hosszú ideig ott álltam. Egyikük sem nézett fel. Vagy talán tudták, hogy ott vagyok, és egyszerűen csak nem akartak megfordulni. Nem hallottam, mit mondanak, de néha a csend a legvilágosabb válasz mindközül. Elkezdtem mindent más szemmel nézni a házban. Nem azért, mert gyanakvó akartam lenni, hanem mert a testem, az ösztöneim nem hagyták, hogy figyelmen kívül hagyjam többé. És az első dolog, amit észrevettem, az volt, hogy Grant a telefonját a kezében tartotta. Mintha egy része lecsúszna, ha leteszi. Régen a konyhapulton, a kanapén hagyta, néha még az irodájában is elfelejtette. Most már nem. Szobáról szobára vitte. És valahányszor beléptem, azonnal képernyő lefelé fordult. Egy reflex, ami túl természetes volt ahhoz, hogy véletlen legyen. Egyszer, amikor véletlenül hozzányúltam a telefonjához, miközben a kabátját mozgattam az asztalon, a képernyő felgyulladt főiszidé sikertelen üzenettel. Annak ellenére, hogy Grant sosem zárta le a telefonját azelőtt az éjszaka előtt, megváltoztatta a jelszót. Tudtam, mert amikor beírta, a keze annyira elmozdult, hogy elrejtse. Azok az emberek, akiknek nincs mit. Elrejtse, ne tedd ezt. Estente a telefonja némán maradt. Nincs rezgés, nincs fény, csak csend, mint egy üres szoba. De az a csend volt a leghangosabb hang a házban. A feszültség annyira rám tapadt, hogy a legkisebb részletek is összeszorították a mellkasomat. Mint azon az délutánon, amikor beléptem a nappaliba, és láttam, hogy Sienna aggodalmas arccal a telefonján hajol. Megugrott, amikor észrevett, és a képernyőt lefelé fordította az asztalon. Nem akartam ránézni, de a képernyő egy másodpercre felvillant, mielőtt újra elsötétült. Grant neve volt az érkező üzenetnél. Sienna túl gyorsan mosolygott. Ó, csak Noahvel írtam. Nem volt meg az a név. A válasza olyan súllyal zuhant, mint egy kis kő, elég könnyű ahhoz, hogy ne adjon hangot, de elég nehéz ahhoz, hogy egyenesen a gyomrom aljára süllyedjen. Aznap este, amikor vacsorát készítettem, Noah belépett a konyhába. Anya. A hangja alacsony volt, és megállt, mintha nem lenne biztos benne, hogy folytatnia kellene. Van valami, amit el kell mondanom neked. Teljesen megfordultam, és letettem a kést. Mi az? Noah hosszú lélegzetet vett. A szeme találkozott az enyémmel, majd elfordult. Láttam, hogy apa és Sienna közelebb állnak egymáshoz, mint szoktak. Megtartottam a hangomat. Közelebb hogyan?
Nem nyilvánvalóan intim, Noah lenyelte. De ahogy nézik egymást, ahogy közel állnak egymáshoz, azt nem tudtam figyelmen kívül hagyni. Egy pillanatnyi csend zuhant közénk, éles és nehéz. És Noah folytatta, hallottam, hogy Sienna és apa veszekszenek tegnap. Arról beszéltek, hogy titokban kell tartaniuk, és apa azt mondta, hogy vigyáznia kellene. Éreztem, hogy a szívem lehúzódik a mellkasomban, hideg és éles egyszerre. Noah a pulton támaszkodott, és lehajtotta a fejét. Nem akarom elhinni, anya. Próbáltam magamnak mondani, hogy ez csak félreértés, de már nem vagyok benne biztos. Rátettem a kezem a hátára. Abban a pillanatban Noah nem az a férfi volt, aki az esküvőjére készült. Ő volt az a kisfiú, aki hazarohant, miután elveszített egy foci meccset, remélve, hogy mondok valamit, ami helyrehozza a világot. De ezúttal még én sem tudtam, hogyan lehetne megjavítani, ami törik. Attól a naptól kezdve elkezdtem mindent közelebbről figyelni, olyan módon, amiről nem is tudtam, hogy képes vagyok rá. A dolgok elhelyezkedése a konyhában, az a tárgy, amit Sienna hozott, amikor csak átjött, az a pontos pillanat, amikor Grant kikapcsolta a telefonját, a légzésük, amikor közel álltak egymáshoz. Egy este, amikor kiléptem a mosókonyhából, hallottam a könnyű lépteket és egy tompa nevetést a sötét konyhából. Nem boldog nevetés volt, inkább valami, ami vissza volt tartva, mint amilyen lett engedve. Felkapcsoltam a lámpát. Grant és Sienna egyenes háttal ültek, mint két ember, akit rajta kaptak, hogy olyasmit csinálnak, amit nem kellett volna. A közöttük lévő tér egyetlen ütem alatt eltűnt, mintha mindketten sietve léptek volna hátrébb, hogy egy másik történetet építsenek. Brooke, mondta Grant, a hangja kissé magasabb volt. Csak Siennának segítettem egy kanalat találni. Sienna bólintott, de a szemei kicsit vörösek voltak. Kerülte, hogy rám nézzen, a pultra pillantott, majd a kezére. Egy kanál egy konyhában, amit több mint 20 éve rendezgettem fiókról fiókra. Nem válaszoltam. Csak elmentem mellettük, kinyitottam a hűtőt, de a szobában lévő levegő már mindent elmondott. Aznap este az ágyban feküdtem, képtelenül aludni. Valami megváltozott bennem, csendes, de éles. Befejeztem, hogy meggyőzzem magam, hogy túlgondolom. A kis darabok felhalmozódtak annyira, hogy egy olyan forma alakuljon ki, amit nem mertem kimondani hangosan. Bizonyítékra volt szükségem. Ha az igazság tényleg ilyen rossz, akkor a saját szememmel kellett szembenéznem vele, nem félelemmel. Felkeltem, és lementem a lépcsőn. A folyosólámpa besütött, hosszú csíkokat vetve a padlóra. Leültem az asztalhoz, és megnyitottam a laptopomat, próbálva kitalálni, hogyan tudnám nyomon követni Grant időbeosztását. Míg még ügyetlenkedtem, Noah megjelent az ajtóban, az alakja olyan mozdulatlan volt, mint egy árnyék. Anya, nem alszol? Megráztam a fejem. Te sem. Noah leült mellém, a kezei összekulcsolva. Nem bírom tovább. Nem nézhetem, ahogy ezt csinálják veled. A hangja a végén megremegett. Nem tudtam, mikor lett Noah az, aki próbál megóvni engem, ahelyett, hogy én próbálnám megóvni őt, de az a pillanat úgy éreztem, mint egy újabb repedés, ami végigfutott a családunk felszínén. Lássuk, folytatta. Nyomon tudjuk követni apa helyét. Van egy alkalmazás. Ha elmegy, hogy meglátogassa őt, vagy máshová megy, tudni fogjuk. Ránéztem. Noah nem volt az a típus, aki kémkedett vagy irányított bármit. Ha ő javasolta ezt, az azt jelentette, hogy túllépett a határán. Bólintottam. Egy kicsi bólintás, de határozott. Az alkalmazást Grant telefonjára telepítettük, amíg a zuhany alatt volt. Minden vízcsebb a fürdőszobából olyan volt, mint egy visszaszámlálás az igazságra. Amikor befejeztük, Noah csak rám nézett. Nem mondott egy szót sem,
de a szemei tükrözték a növekvő félelmet mindkettőnkben. 2 nappal később megjelent az első jel. Grant írt, hogy el kell maradnia az irodában egy sürgős megbeszélés miatt. Kérdeztem párat. Csak annyit válaszolt, ami elegendő volt, de semmi konkrét. Amikor megnyitottam az alkalmazást, a helyzete felvillant a képernyőn. Egy ismeretlen apartmankomplexum, legalább 10 percre az irodájától. Meretten néztem a képernyőt, amíg a vonalak elmosódtak. Noah mögöttem állt, a hangja alacsonyabb volt, mint szokott. Anya, ez nem apa irodája. Csak bólintani tudtam. Bennem egy nagyon nehéz ajtó nyílt ki. Az igazság ajtaja. És tudtam, hogy már nem tudok elfordulni. Nem vártam még egy napot. Ugyanazon az éjszakán, miután Noah megmutatta nekem az apartman helyét, oda vezettem, mintha a testem már meghozta volna a döntést, mielőtt az elmém utolérte volna. Az út hosszabbnak tűnt, mint szokott, még akkor is, ha csak egy irányba mentem. Minden egyes utcai lámpa, ami elhaladt, egy kicsit még szorosabbra húzta a mellkasomat. Az apartmankomplexum a parkoló halvány sárgás fényében jelent meg. Nem volt fényűző, de elég privát. Azok a helyek, amelyeket az emberek választanak, amikor nem akarnak látszani. Pár autóra parkoltam, lekapcsoltam a lámpákat, és lehúztam az ülést, hogy figyeljem. Még azt sem tudtam, mit remélek. Látni őt Siennával, vagy látni, hogy én Március. Hibáztam. De az igazságot nem érdekelte, mit akarok. Körülbelül 10 perc múlva az épület ajtaja kinyílt. Grant lépett ki először. Gyorsan körbenézett, egy mozdulat, ami automatikus volt, valahányszor a környezetünket ellenőrizte Noahval az utazásaink alatt. De ma este ez a reflex nem értünk volt. Egy titok védelmére szolgált. Néhány lépéssel mögötte Sienna volt. Szorosabban húzta magára a kardigányát, mintha éppen egy sokkal melegebb helyről lépett volna ki. Közöttük néhány lépésnyi távolság volt, de a levegőben egyáltalán nem volt távolság. Olyan sűrű volt, mintha valami olyasmit osztottak volna meg, amit csak az igazán közeli emberek osztanak meg. Grant kinyitotta a kocsi ajtót neki. Évek óta nem tette ezt, megértem. Nem sírtam. Akkor nem. Csak néztem őket, ahogy elhajtanak, üresnek és nehéznek érezve magam, mintha egy fekete lyuk nyílt volna meg bennem, és a testem nem tudta, mibe kapaszkodjon. Még miután eltűntek, sokáig a kocsiban maradtam. A kezem a kormányon tartottam, amíg fájni nem kezdett. Nem konfrontálódtam velük. Nem kiabáltam. Senki után nem futottam. Csak tudtam, hogy több igazságra, több bizonyítékra van szükségem. Látni akartam mindent tisztán, hogy soha többé ne kételkedjek a saját megérzéseimben. 2 éjszaka múlva eljött a lehetőség. Grant a megszokottaknál mélyebben aludt néhány ital után az irodájában. Ültem az ágyon, néztem őt néhány másodpercig, majd mély levegőt vettem, hogy megnyugtassam a kezem. Óvatosan felemeltem a telefonját a kezéből. A képernyő nem oldódott fel azonnal. Az arcfelismerés megint megbukott. Másodszor is próbáltam. Nem sikerült. Nem tudom, miért emlékeztem az új jelszóra. Talán mert egyszer láttam, ahogy beírja, egy pillanatban, amikor azt hitte, nem figyelek. Beírtam a számokat. A képernyő kinyílt. Abban a pillanatban tudtam, hogy az életem 2 részre fog szakadni. A telefon megnyitása előtt és után az üzenetekhez mentem. Sienna neve a legfelső sorban állt, mint egy fényes csík egy sötét képernyőn. Megnyitottam. A legújabb üzenet ezt írta: hiányzol. A mellkasom összeszorult, de folytattam. Csak néhány hétig görgettem le. Ígérem. Egy másik üzenet néhány nappal korábbról. Kezd gyanakodni. Hosszú ideig megálltam ott, a szavak úgy csaptak meg, mint egy pofon.
Ő volt én. Az én gyanúmról beszéltek, mintha az egy akadály lenne, amit le kell küzdeni. Nem valami, ami miatt bűntudatot éreztek volna, hanem egy probléma, amit kezelni kellett. Tovább görgettem. Volt néhány fénykép. Egy üdülőhely, egy szoba nagy üvegablakokkal, amelyek az óceánra néztek. A képen Sienna Grant vállára hajtotta a fejét, mint egy nő, aki teljesen nyugodtan van a szeretett férfi karjaiban. Semmi habozás, semmi rejtőzködés. Együtt álltak, mintha régóta tartoztak volna egymásnak. Egy éles levegővétel szökött meg tőlem, mintha valaki a mellkasomba ütött volna. A kezeim megfagytak, de továbbra is tartottam a telefont. Újra megnéztem minden képet, majd kikapcsoltam a képernyőt. Egy viszony. Nem volt mit tagadni. Nincs más neve. Majdnem 1 éve. 1 év. Közvetlenül a telefonom mellett, ahol minden este aludt mellettem. A telefont pontosan visszatettem, ahonnan elvettem, majd kiléptem a folyosóra. A hideg fapadló a lábam alatt fájdalmasan éberré tett. Lemegyek a lépcsőn, leültem ugyanabba a konyhai székbe, amelyben évek óta ültem, és hagytam, hogy a testem összegörbüljön. Nem volt hangos sírás, nem volt kiabálás, csak annyira összenyomott légzés, hogy az egy nyöszörgésnek hangzott. Csalódottnak, helyettesítettnek, a feleség legmélyebb megalázottságának éreztem magam. Csalódott a férjében, azzal a nővel, aki a családunkhoz tartozott. Ez nem csak árulás volt. Ez egy csapás volt a méltóságomra, a helyemre a saját otthonomban. Irigy voltam. Nem a hangos fajtából, hanem a lassú, parázsló fajtából, amely a hamu alatt ég. Mert Sienna fiatalabb volt, magabiztosabb, és elvett valamit, amit soha nem gondoltam volna, hogy meg kell védenem. A szék lassan megcsúszott mögöttem. Noah állt a konyha ajtajában. Rám nézett, és csak azzal a nézéssel a szemei könnyel teltek meg. Anya. A hangja megremegett. Annyira bántott, apó. Nem akartam, hogy Noah így lásson, de már nem tudtam színlelni. Csak bólintottam. Noah kezei ökölbe szorultak. Beszélni fogok vele. Meg fogom oldani ezt. Nem, mondtam azonnal. A hangom gyenge, de határozott. Most nem. Tudnom kell, miért kezdődött ez. Miért? Mi vagyunk. Noah összeszorította az ajkait. Nincs szükséged okra. A megcsalás megcsalás. Nincs mentség. Tudtam ezt. De a mélyben valami azt mondta, hogy ez nem csupán impulzív vágy 2 ember között. Sienna nem szerette Grantot. Ezt az elejétől éreztem. Úgy nézett rá, mint aki számol, nem mint aki vágyik. És a következő napokban az igazság kezdett feltárulni apró részleteken keresztül. Egyszer, amikor véletlenül elejtettem egy poharat a konyhában. Szilánkokra tört, és Sienna odajött. Ahelyett, hogy aggódott volna, rápillantott a törött darabokra, majd rám, egy rövid mosollyal az arcán, mint egy jégdarab. Nem volt szimpátia. Nem volt zavar. Úgy tűnt, megfigyeli a reakciómat, és jegyetel róla. Egy másik alkalommal, amikor beléptem a nappaliba, rajta kaptam, hogy úgy néz rám, ahogy egy jövendőbeli menny érzi magát az anyósával. Ez egy céltudatos, mérlegelő, számító pillantás volt. Ott álltam, és abban a pillanatban tudtam, hogy Sienna nem véletlenül lépett be az életünkbe. Nem tudtam, mi volt a motivációja, de az érzés olyan világos volt, mint az első éjjeli garázslámpa. Az a nő nem csak Grantot akarta, hanem meg akart törni engem. Attól a pillanattól kezdve, hogy rájöttem, Sienna nem természetesen lépett be az életünkbe, elkezdtem mindent összerakni a fejemben. A hideg tekintete, a félelmetes nyugalma, amikor fájtam, és az a mód, ahogy figyelt, mintha minden repedés hatását mérné. De több mint érzésre volt szükségem. Tudnom kellett,
Miért választotta a családunkat, miért választotta Noah-t, és miért választotta Grantot? Elkezdtem ásni az egyetlen módon, ahogy tudtam. Követve Sienna nyomait. A közösségi média volt az első lépés. Nem számítottam arra, hogy bármit találok, mert Sienna mindig egy kifinomult, makulátlan képet vetített. De amikor rágondoltam a régi posztjaira, valami megfagyasztott. Sienna évekkel ezelőtt követett, nem mostanában. Nem attól a naptól kezdve, amikor megismerte Noát, hanem 3 évvel ezelőtt, amikor még túl korai volt ahhoz, hogy az a nap megtörténhessen, amikor Noah állítólag véletlenül találkozott vele. Újra ellenőriztem. Valóban 3 évvel ezelőtt történt. Sienna szinte minden posztomat megnézte a családomról, az utazásainkról, az emlékeinkről, azokról a fotókról, amelyeket Noahról osztottam meg. Néhányat még meg is lojkolt, majd később eltávolította a lájkokat. A minta nem volt normális. Olyan volt, mint egy család működését tanulmányozó valaki. Borzongás futott végig a gerincemen, csigolyáról csigolyára. Ez nem volt az a viselkedés, amit egy anya tanúsított volna, aki szereti a fiát. Ez az a viselkedés volt, amely egy célt választott. Tudtam, hogy van egy hely, amely választathat. Az öreg fájlok az irodában. Nem azért, mert közvetlenül a családomhoz tartoztak, hanem mert az életemhez tartoztak, mielőtt minden elkezdődött. Amikor nehéz döntéseket kellett hoznom a munkában. Döntéseket, amelyek valakinek többet kaphattak, mint amit megérdemelt. Aznap este, miközben Grant kiment, hogy találkozzon egy kliensszel, beléptem az irodába, és átnéztem az alsó dobozokat. Azokat, amelyek fájlokkal voltak tele, amelyeket soha nem akartam többé megérinteni. Papírok, amelyek emlékeztettek azokra a napokra, amikor aláírtam olyan nyomtatványokat, amelyekről még mindig nem tudom, hogy helyes döntés volt-e. Kinyitottam a 3. dobozt, és másodperceken belül a lélegzetem megakadt egy régi fájlon. Azon a cégnél, ahol korábban dolgoztam. Tömeges elbocsátások a restrukturálás során. Az aláírásom a végső lista alján. Amikor ránéztem a lista 17. nevére, a szívem összeszorult. Linda Hill. És abban a pillanatban egy olyan arc jutott eszembe, amelyet csak egyszer pillantottam meg. Egy fiatal, kimerült nő, aki próbálta mosolyogni azon a napon, amikor közölték vele, hogy el kell mennie a költségcsökkentés miatt. Emlékeztem rá, mert ő volt az egyik olyan arc, amely bennem tartotta az ébrenlétet azon az éjjelen, de nem volt hatalmam, hogy megőrizzem őt. A döntés már előttem megszületett. Linda Hill, Sienna Hill anyja. Leültem. A mellkasom nem tudott annyira kitágulni, hogy teljes levegőt vegyek. A múltam egy darabja közvetlenül a jelenbe ugrott egy olyan módon, ahogyan soha nem tudtam volna megjósolni. De Sienna már az elejétől tudta. Ő nem szerette Noát. Ő választotta Noát. Ő választotta a családomat. Ő választott engem. Mert egyszer aláírtam egy papírt, amely elvette az anyja állását. Az igazság egy olyan logikai láncot vonzott össze, amit soha nem tudtam volna összekapcsolni előtte. Sienna Noához közeledett, hogy tönkretegyen engem, nem azért, mert része akart lenni ennek a családnak. A Granttel való viszony, amit a hűtlenség csúcsának gondoltam, csak egy eszköz volt egy nagyobb tervben, amely belülről tört meg engem a saját otthonomban. Először a házasságomat, majd Noah bizalmát, végül a hírnevemet. Amikor minden robbant mindenki előtt, láttam minden lépést, amit megtett, hogy a gyenge nő szerepébe kényszerítsen. Megtévesztett, megcsalt egy olyan verzióm, amelyre mások sajnálattal, talán még megvetéssel néztek. És ha nem fedeztem volna fel az igazságot, pontosan azzá váltam volna, amit akart. De ami a legjobban megfagyasztott, nem a hűtlenség volt, hanem az a tény, hogy mindent rögzített. Egy nappal később, amikor Grant laptopját ellenőriztem egy elrejtett mappában, amelyet azt hitte, soha nem találok meg,
videófájlokat láttam. Felvételek az apartmanban, az autóban a üdülőhelyen. Olyan videók, amelyek nem csak a viszont mutatták, hanem Grant teljesen belemerült, vágyakozó volt. Sienna nem azért tartotta meg őket, hogy megvédje a kapcsolatukat, hanem fegyverként. Készült arra a pillanatra, amikor széttépi a családomat előttem. Nem tudtam tovább várni. Szembesülnöm kellett vele. Sienna a konyhában volt, amikor beléptem. Megfordította a fejét, az arca nyugodt volt ijesztő mértékben, mintha minden pontosan úgy zajlana, ahogy akarta. Szí, mondtam a nevét. Letette a törölközőt, és lassan felém fordult. Bro, beszélni akarsz? Igen. Közvetlenül a szemébe néztem. Tudom. Egy pillanatra az arckifejezése nem változott. Aztán az ajka sarka felfelé konyult. Nem boldog mosoly, hanem egy csendes beismerés. Megkérdeztem, miért? Megdöntötte a fejét, és egy tincset a füle mögé tűrt. Egy egyszerű mozdulat, de elég hideg ahhoz, hogy libabőrt okozzon. Azt akartam, hogy érezd, amit az anyám érzett, mondta Sienna, a hangja stabil volt, düht vagy remegés nélkül. Amikor aláírtad azt a papírt, úgy éreztem, hogy minden belülről rámomlik. Tönkre akartál tenni engem, mondtam halkan. Nem csak tönkretenni akartalak, mondta Sienna. Azt akarom, hogy mindent elveszítsz, amit az anyám elveszített. Család, stabilitás, pozíció, biztonság. Te aláírtál egy papírt, és ő elvesztette az egész életét. Csak visszaadom neked, amit neki adtál. Egy könycset sem az arcán. Egyetlen sajnálkozás sem. Abban a pillanatban tudtam, hogy ezt régóta tervezte. Nem hónapokig, nem egy évig, hanem évekig. Amióta az anyja élete összeomlott, Grant tudta, hogy mindent tudok, amikor látta, hogy az irodában állok a videómappával nyitva a képernyőn. Az arca elsápadt, a lélegzete éles volt. Brooke, hadd magyarázzam el. Magyarázd el mit? Kérdeztem. Hogy elcsábítottak? Hogy elcsúsztál? Vagy hogy áldozat vagy? Lépett felém, de én fél lépés hátraléptem. Ő nem az, akinek gondolod, Sienna. Mindent láttam, amit Sienna tett. A képernyőre mutattam. Amit tudni akarok, az az, hogy miért tetted. Miért választottad ezt a családot szétrombolni? Grant újra próbálta megszólítani, de én megnyitottam egy hangfájlt. A hangja átszűrődött a laptopon, meleg, hajlandó és tagadhatatlan. Csak még néhány hétre van szükségünk. Mindenről lemondok. Grant összeroskadt a székre, a fejét a kezeibe temette. Nem maradt hely a kifogásoknak. Noah megtudta az igazságot, amikor megmutattam neki, amit találtam. A fiam megfagyott, mintha a teste elfelejtette volna, hogyan maradhat egyenesen. Ő nem szeretett engem. Noah hangja darabokra tört. Mindez csak azért volt, hogy bántsalak. Rátettem a kezem a vállára. Noah megrázta a fejét, a könnyei a földre hullottak. Meg akartam nősülni az anyjához. Éppen arra készültem, hogy az egész életemet ahhoz a személyhez kössem. Nincsenek szavak, amelyek enyhítenék azt a fajta fájdalmat. Csak annyit tudtam tenni, hogy mellette állok, hogy tudja, nem egyedül néz szembe vele. Az eljegyzési buli közeledett. A levegő a ház szorosabb lett, mint egy meghúzott hór. Sienna szinte nyugodt maradt, néha még egy kicsit izgatott is, ami miatt libabőrös lettem. Most már tudtam, miért. Noah megtalálta a végső darabot, egy részletes tervet Sienna laptopján. Minden videó, minden időpont, minden meghívott személy az eljegyzési bulira, és az a pontos mód, ahogy ő közzétette volna a Granttel való viszonyuk felvételét, hogy tönkretegye a családomat mindenki előtt. Egy nyilvános ütés,
Egy precízen kidolgozott összeomlás. Noah átnyújtotta nekem a laptopot, a szemei vörösek, de most már stabilak voltak. Anya, ő azon a napon meg fogja tenni. Ránéztem a képernyőre, és tudtam, mit kell tennem. 2 választásom volt. Hagyom, hogy minden nyilvánosan felrobbanjon, ahogy ő akarta, vagy befejezem ezt a rémálmot úgy, hogy ne hagyjak neki esélyt, hogy tovább bántson minket. Megálltam. A szígyerésem olyan lassú volt, hogy hallottam minden egyes dobbanást. Ez már nem Siennaról szólt. Ez az én döntésem volt. Az eljegyzési buli előtti éjszaka Noahvel ültem a nappaliban, csak egy kis lámpa volt felkapcsolva a sarokban. A lágy fény visszatükröződött a fiam arcán, lehetővé téve számomra, hogy lássam a fáradtságot, amit napok óta próbált elrejteni. A laptopot az asztalra tettem, és lassan kinyitottam minden egyes bizonyítékot, hagyva, hogy Noah mindent lásson, pontosan abban a sorrendben, ahogy történt. Anya, már nem kell védened engem, mondta Noah, a hangja feszes, de stabilabb, mint vártam. Tudnom kell az igazságot. Mindent. Bólintottam. Nem fogom megmondani, mit tegyél. Ez a te életed. Ez a döntés a tiéd. Noah hosszú ideig a képernyőt nézte, olyan csendben, hogy hallottam a konyhai órát kettyegni. Amikor az utolsó videó véget ért, éles, végső mozdulattal csukta be a laptopot. Felfüggesztem az eljegyzést, mondta Noah. Nem remegett, nem habozott, és beszélni fogok vele, de nem azzal a haraggal, amire számít. Megértettem, mit jelentett. Sienna felkészült a mi összeomlásunkra. Kiabálást, káoszt, a fájdalmunk látványát akarta. De Noah az ellenkezőjét választotta. Nyugalmat. Egy nyugalmat, amivel ő nem tudott mit kezdeni. Aznap reggel Noah találkozott Siennavel, mielőtt bármilyen vendég megérkezett volna. Olyan távol álltam, ahol nem hallottam a beszélgetésüket, de a testbeszédüket jól láttam. Noah magasra emelte a fejét, a kezei ellazultak, már nem olyan testtartással állt, mint egy megcsalt férfi. Sienna pedig először mosolygott, de csak néhány másodpercig. Aztán a mosolygása eltűnt. Az arc kifejezése olyan lett, mint egy maszk, ami már nem tapadt a bőrére. Noah csak néhány rövid mondatot mondott. Nem kellett hallanom őket, hogy tudjam, búcsúk voltak. Amikor a fiam távozott, ő egyedül maradt állva. A keze kissé remegett. Nem azért, mert sajnálta, hogy elveszítette Noah-té, hanem mert a terv, amin évek óta dolgozott, nem úgy robbant fel, ahogy akarta. A videók, a titkok, a forgatókönyvek, amiket felépített, mind hirtelen haszontalanná váltak. Semmit sem nyert. Később találkoztam Granttal. Az irodában állt, ott, ahol minden elkezdett szétesni. Amikor kinyitottam az ajtót, Grant felnézett, az arca olyan fáradt volt, hogy alig ismertem fel azt az embert, aki 20 évet élt velem. Brooke, sajnálom. Tévedtem. A hangja úgy hangzott, mint a homok, ami csúszik, kicsi, száraz és túl késő. Nem kiabáltam. Nem kérdeztem, miért. Nem ismételtem meg a fájdalmat. Már átéltük. Csak egy mondatot mondtam. Az utazásom zárósora, amit soha nem választottam. Te választottad őt, régen, mielőtt ő választotta volna, hogy tönkretegyen engem. Grant behunta a szemét. A szavak nem voltak támadások. Az igazság voltak. És néha az igazság jobban fáj, mint bármilyen pofon. Megfordultam, és kiléptem a szobából. Nincs ajtócsapkodás, nincs zaj. Néha a csend a legérthetőbb befejezés. Az azt követő napokban Grant élete egyszerre omlott össze. A házasság véget ért, Noah nem nézett rá, és a munkájában a hírneve összeomlott, amikor a videók egy névtelen e-mailen keresztül kiszivárogtak. Szinte mindent elveszített,
amiről azt hitte, hogy irányít. Nem voltam ott, hogy mindezt lássam. Mielőtt bármi befejeződött volna, elmentem. És Sienna, amikor minden kudarcot vallott, ahogy tervezte, ott állt üresen, amit ő maga teremtett. A bosszúja nem változtatta meg az anyja múltját. Nem adott neki igazságot. Csak egy üres szobában hagyta, körülvéve az általa épített romokkal, amibe végül ő is belezárult. Nincs diadal, nincs felszabadulás, csak üresség. A következő hetekben azon tanultam, hogyan álljak meg egyedül. Nem feleségként vagy anyaként, hanem mint az a személy, aki ott maradt, miután minden szétesett. Többet sétáltam, többet ültem csendben, hagyva, hogy érezzem a teret, amit korábban hangok töltöttek meg, amiket korábban a melegség tévesztettem el. Kitakarítottam a házat, elengedtem olyan dolgokat, amik valaha jelentettek valamit, de nehézzé váltak cipelni. És hosszabban néztem a tükörbe, nem azért, hogy tanulmányozzam a fáradtságot, hanem hogy felismerjem, még mindig itt vagyok, még ha minden körülöttem meg is változott. Megtanultam, hogy ne engedjem mások sötétségét beszivárogni az életem azon részeibe, amelyek még mindig fényesek. Megtanultam, hogyan bocsássak meg. Nem nekik, hanem annak a verziómnak, aki nem tudta korábban észrevenni az igazságot. Lassan kiléptem abból a történetből, amit mások próbáltak rákényszeríteni az életemre. És egy ponton, nem emlékszem, melyik napon, rájöttem, hogy egy kicsit könnyebben lélegzem. Nem azért, mert minden újra rendben volt, hanem mert már nem harcoltam ellene. Én választottam magamat. Visszatekintve megértem, hogy senki sem nyert ebben a történetben. Nem volt tökéletes igazság, nem volt tiszta befejezés. Itt ér véget a történet. Köszönöm, hogy a legutolsó szónál is velem maradtál, és köszönöm, hogy időt szántál erre a viharos utazásra. Mit gondolsz a választásomról, ha a helyemben lennél? Hogyan néznél szembe az ilyen árulással és titkokkal? Oszd meg a gondolataidat lent. Nagyon szeretném hallani a véleményedet. Ha élvezed az ilyen érzelmekkel teli, rétegzett történeteket, ne felejts el feliratkozni, hogy ne maradj le az újakról. Nagyon köszönöm.